pleasure for me to open the exhibition regarding the subjective atlas of Hungary. In the preface of the book, the author Lajos Partinogy writes that he who pages through this strange and self-evident book will know strange and self-evident things about Hungary. This unique book offers a great variety of young designers' approaches to their homeland, following sometimes serious, sometimes funny, but always highly original ways in expressing their views. A kiállítás az Magyarország szubjektív atlaszán ezen a kiadványon alapul. Ezt a kiadványt én magam egy holland vezetőtervezővel, Annelies de Wettel közösen szerkesztettem, és maga ennek a szubjektív országatlasz koncepciónak az ötletgazdája maga Annelies de Wett. Ő már több atlaszt készített, Palesztináról, Szerbiáról, most idén jelent meg Mexikóról is, és mi a Kicsen Budapestben kerestünk meg őt azért, hogy csináljunk egy magyar szubjektív atlaszt. A mai kiállítás az ennek az atlasznak a legjobb munkáit mutatja be. A szubjektív személyes történetek, amik ebben az atlaszban szerepelnek, ezek azért szerintem nagyon izgalmasak, mert nem a média általában feltálalt csak a szenzációhajház történetek kerülnek előre, hanem igenis nagyon hétköznapi, nagyon személyes, néha nagyon banális, nagyon vicces történetek olvashatók ki az atlaszból, és ezekben gyakran mi is magunkra ismerünk. Az atlasznak elsősorban az a küldetése, hogy az emberek beszélgessenek arról, hogy ők hogyan érzik magukat magyarként, Magyarországon, mi gondolnak a magyar identitásról, és erre mondjuk olyan kifejező eszközt vagy beszélgetési alapot teremtsünk, mint ez az atlasz, és nem a valóság sok igazából elferdített hétköznapiságából induljanak ki, hanem sokkal szerethetőbb emberi történetekből. There was a very special food design performance on one of the event boats of Budapest, and the project was about, in a very abstract way, about Roma integration. How do you see this overlapping issue, social, ethnic questions combined with design? This is a very Dutch approach. We don't like to see art, which is design, on itself, as l'art pour l'art, as the French say, art for art. It is more than that. We want to be practical, and we want to see how art is functioning in modern society. So that means it's not only the chairs you're sitting on or the tables you're eating at, you can give them nice design, but also the food itself can be the topic of a more of a broader discussion. What are we eating, and how is that functioning in a whole society? So including the Roma issue. This is a performance around a group of Roma Gypsy women. I think if you want to think about understanding between different social groups, I think food is a very, very strong tool that you can use to create a bond between people, to create understanding for Gypsy people. I think to use food is one thing, but then to be fed by someone is another thing. And I think that's why also it's only women, because it's mothers that feed their children. It's this kind of essence of life. I think the idea of feeding is a very intimate. A mother feeds her child with food, but also with love at the same time. I thought about making this installation where people are getting physically fed with food, but also with stories. Ez egy nagyon intenzív munka, bár a felszínen lehet, hogy csak beszélgetésnek, kávéházi helyzetnek tűnik, de nekik mégis az életükből kell átadni nagyon fontos, izgalmas, akár fájdalmas pillanatokat is, amit ugye egymás után viszonylag rövid időben elég nehéz feladat néha nekik, de én azt látom, hogy nagyon jól veszik az akadályokat, és mindig odafigyelnek arra, hogy minden egyes új látogatóhoz megtalálják a személyes utat. Azt gondolom, hogy adni ugyanolyan fontos, mint kapni, és fontos megmutatni, hogy a cigány közösség ugyanúgy tud adni a nem cigány közösségnek Magyarországon, amire kevés példa van, és ritkán mutatjuk ezt meg, pedig nagyon nagy erre a nyitottság.
úgy, mint cigány étkezési kultúra, vagy cigány gasztronómia, ez egy nagyon-nagyon tág és nagyon általános fogalom. Sok-sok emberrel beszéltem, egyrészt a nőkkel és lányokkal, akik itt most az előadáson dolgoznak, nagyon-nagyon fontos szerepet töltöttek be, hiszen az nagyon fontos szempont volt, hogy olyan ételeket választunk ki közösen, amelyekhez nekik ugye tényleg személyes kötődésük van, amelyekről hitelesen tudnak mesélni és emlékeik vannak. Karácsony volt, és bejött egy ilyen, nem tudom, ilyen tenyeres talpas nőre emlékszem valójában. És volt egy lány, akivel folyamatosan együtt mentünk házról házra, mi az intézetről intézetre, vagy nem tudom, hogy mondjam neked. Ő szőke volt. És akkor bejött, azt kérem, meg azt kérem. És akkor így valamiért kellett mennünk vele, kimentünk ő hozzá, és egész nap takarítani kellett, vagy jöttek a vendégek, és betettek minket egy ilyen hideg szobába, de nagyon éhesek voltunk. Vissza is vittek minket este, és annyira gyönyörű volt, annyira szép, csodálatos szép, már csak mindenkinek lehet ilyen karácsonya, hogy így kinyílt a díszterem ajtaja, és megláttam a magas fát, csodálatosan feldíszítve, és a sok-sok gyerek ott eszik, és kiabál, és beszélget, és jól érzi magát. És a slusszpoén az, hogy csak akkor ettem narancsot. If you have had that experience and someone shared her food with you and her story with you, you cannot hate that person. You have to like that person. It's Immanuel Kant that said that if you break bread with each other, you can't break each other's neck. Listening to the reactions, especially about Dutch design, architecture, there is there's a very positive and enthusiastic reaction. So I think also Hungarians understand what it is about, and also looking at the many questions afterwards. Also, our guest for today. He was surrounded by people who wanted to know how do you do it, where can you study, what are the possibilities of working together. So that gives hope that also in Hungary we can do good things together with the Hungarians. In Holland, when you look at Dutch design, for example, it's always they give you a down-to-earth solution. They have very practical answers, very simple. Our profile is very wide, so we have very different projects. From like a monument restoration, but then half of the monument has to be rebuilt or complete new houses. But the fact always, which is the same for all the projects, is that we have to come with quick and good, fresh new solutions. The creative industry and Dutch design is of major impact nowadays, and you see it is a fast growing business in the Netherlands. The creative industry accounts for almost 15 billion euros, which is very impressive. And within the creative industry, you see that the design industry is even a faster growing sector. So we felt that it could be of interest also to Hungary, and if we can work together even with Hungarians. A Beyond Data projektet ketten hívtuk életre, néhány hónappal ezelőtt találtuk ki, hogy milyen jó lenne egy olyan közös együttműködésbe kezdeni, ami alapvetően az adatot járja körbe, mint inspirációs formát, illetve mint matériát alkotók számára, és ezen belül is az körvonalazódott bennünk, hogy szeretnénk egy olyan workshopot, vagy workshop sorozatot, aminek a végére olyan interfészeket, olyan installációkat hozunk létre, amelyek segítségével valamilyen adatforrást kézzelfoghatóvá teszünk az emberek számára. The project is called Between the Lines, and it uses the input from the visitor as a result for the installation. So with a webcam, it samples you from bottom to top, the colors you are wearing. It's your personal identity data, and that is converted into sound, generated sound, and also visuals. So you have the visuals, which are actually pixels with the colors of your clothing, and to the RGB values of the pixels are assigned sounds. So when you wear dark colors, the composition you hear will be low-pitched and slow, and if you wear colorful clothing, it will be very high-pitched and fast.
it's accessible to anybody basically. And the fun thing is, when we had it running in the lab in Eindhoven, the sound is really memorable. So I heard in Hungary here that palinka burns a hole in your soul, but the sound of this installation also gets into your head or in your soul in a way. So it's really, really memorable, nice artwork, I think. Hollandiát nagyon kiemelkedőnek tartjuk a design tekintetében, tehát egy nagyon példaértékű az, ahogy Hollandia eldöntötte, hogy design nagyhatalom lesz, és valóban azzá is vált, és nagyon fontos az a szemléletmód is szerintem, amit a holland tervezők képviselnek, és ezért is tartjuk nagyon fontosnak, hogy minél inkább megismerjék a holland tervezők munkáit a magyar designerek is. Az is nagyon érdekes, vagy szerintem nagyon követendő, ahogy a holland designerek menedzselik magukat, vagy ahogy képviselik magukat, ahogy ilyen sokkal komplexebb módon képviselik az érdekeiket, nem csak a munkáikon keresztül, hanem a megjelenéseikben is, ahogy külföldön együttesen képviselik a holland dizájnt, vagy ahogy képzik a tervezőket, illetve a menedzsereket.